Sziasztok! Rikári vlog. Bezleg Ausztriából jelentkezem, és Bécsben egy kicsit metrót fogunk nézegetni, mert hogy elég érdekes ilyen várostörténeti dolog van itt, és leszálltunk itt most az U6-os metróról, és körülnézünk itt az állomáson, meg majd az U4-esnek is egy állomásán, ugyanis a mai videóban a bécsi Stadtbahnnal fogunk foglalkozni. Nagyon látványos helyen metróztunk, abból az irányból érkeztünk, és tulajdonképpen egy nagy viadukton haladtunk át, és itt az U6-os metró magas vasútként közlekedik, úgy mondják erre felé, hogy Hochbahn. Egyébként nekem itt Közép-Európában tulajdonképpen a kedvenc ilyen városi vasutam, ez a bécsi ex-Stadtbahn, ma ugye a metró, illetve az S-Bahn hálózat része. Már csak azért is, mert hogy építészetileg is nagyon impozánsak ugye a régi állomásai, és nagyon sok helyen megmaradtak a régi állomások, és ez a korai modern építészet a szecessziónak egy nagyon szép példája. A híres bécsi építész Otto Wagner nevéhez fűződik egyébként ennek a Stadtbahnnak a tervezése, aki gyakorlatilag a bécsi modern építészetnek az úttörője volt. A bécsi Stadtbahnt egyébként a mi kisföldalattinkkal nagyjából egy időben, az 1890-es években kezdték el építeni, de itt egy sokkal nagyobb hálózatról van szó, és ugye ez nem csak föld alatti, illetve nem elsősorban föld alatti vonalakból áll, hanem itt magasvasút, illetve hát föld alatti, illetve süllyesztett szintű vonalak épültek. Tulajdonképpen egy egész városi gyorsvasúti hálózat volt, viszonylag korán kiépült a 19. és a 20. század fordulóján. Eredetileg 4 vonala volt, és tulajdonképpen ezek a vonalak valamilyen szinten ma is megvannak, csak másként funkcionálnak. Tulajdonképpen ma is városi gyorsvasutak és a városi gyorsvasúti hálózat részei, csak nem hívják őket már Stadtbahnnak. Egyébként eredetileg a bécsi Stadtbahnon gőzüzem volt, amikor beindult, és gőzmozdonyok húztak teljesen hagyományos, gyakorlatilag ilyen vasúti kocsikat, és sokáig így zajlott az üzem. Egyébként a vonalai, volt egy külső vonal, egy tulajdonképpen ilyen körvasút jellegű vonal, azt hívták Vorortlinie-nek, vagyis elővárosi, úgymond elővárosi vonalnak, de inkább én a körvasúthoz hasonlítanám. Volt ez a Hochbahn, ami tulajdonképpen a Gürtellinie, a Gürtel az nálunk nagyjából a Hungária körútnak felel meg, csak ez a belvárostól nem keletre található, mint nálunk, hanem nyugatra. Tulajdonképpen olyan, mintha az Alkotás utca környékén menne egy ilyen Hochbahn, egy ilyen metró vonal, csak egy kicsit azért kijjebb van a belvárostól. Van egy olyan vonal, ami a Windflusslinie, vagyis a városról elnevezett folyónak a medre mellett, ugye egy kikövezett, kiépített meder mellett halad, és illetve van a Donau-Kanál-Linie, ami pedig a belvárostól északra halad, a Duna csatorna mentén. A maga korában egyébként ez egy nagyon korszerű hálózatnak számított, főleg a tekintetben, hogy gyakorlatilag külön szinten haladt zárt pályán, külön szinten a városi forgalomtól. Egy hátránya viszont volt, hogy a közvetlen belvárosi területeket
nem érintette, azokat körbejárta, de a belvároson nem haladt keresztül, ezért annak idején az utasforgalma viszonylag alacsony is volt. A másik oka egyébként ennek az alacsony utasforgalomnak az volt, hogy külön díjszabása volt, és a villamosra vásárolt bérletek és jegyek nem voltak rá érvényesek, és drágábbak is voltak rá a jegyek, így alacsony volt az utasforgalma, és nem volt túl rentábilis a fenntartása, ezért egyébként az első világháború utáni nehéz gazdasági helyzetben le is állították a rövid időre a működését. Aztán később, mivel azért túl jó volt ahhoz ez a hálózat, hogy az enyészeté legyen, végül átvette a bécsi város, és a 20-as években újraindult a forgalom, és akkor már a villamosokkal közös díjszabás volt rá érvényben, és ekkortól már igen népszerűvé váltak ezek a vonalak. Egyébként ekkor megkezdték a vonalak villamosítását is, és tulajdonképpen a villamos kocsikhoz hasonló kocsik közlekedtek rajta, és tulajdonképpen olyan kocsikat közlekedtettek rajta, amik akár a villamos vasúti hálózaton, tehát a városi villamos hálózaton is tudtak közlekedni. Volt is egy időben olyan járat, amely lejött a Stadtbahn vonalról, és villamosként közlekedett tovább. Ez nagyjából a mai 18-as vonalán, egyébként a Südbahnhofig közlekedett, tulajdonképpen ez kötötte össze akkoriban a Westbahnhofot és a mai nagyjából a Hauptbahnhof helyén lévő Südbahnhofot. Egyébként nem csak a vonal számított különlegesnek és modernnek, hanem építészetileg is nagyon impozáns terek jöttek létre, nagyon szépek, és mai napig megőriztek többet a régi állomások közül. És hát korhűen fel vannak újítva, mint például ez, ahol most vagyunk, ahol a videót felveszem, a Gumpendorfer Straßénál. Ugye Otto Wagner tervezte természetesen az épületeket, és mint említettem, a szecesszióhoz sorolható a stílusban. Amúgy ezek a régi állomások műemléknek is számítanak, erről tanúskodik a számban is, egyes állomásokon a vonal, illetve az állomás történetéről vannak kitéve táblák korabeli fényképekkel. Például ez az állomás, ennek az állomásnak a környéke így nézett ki valaha, amikor még a Stadtbahn nem létezett. Amúgy nehéz itt videózni, mert igen sokan vannak, és hiába várom meg, hogy elmenjen a metró, pillanatok alatt megtelik újra az állomás, de azért ez nem szegi kedvemet, felveszem nektek a videót. Egyébként a régi Stadtbahnról fellelhető korabeli fotók, majd megpróbálok néhányat bevágni nektek. Nekem nagyon tetszik, még videót is láttam róla, ha megtalálom, akkor azt pedig belinkelem a leírásba. Nagyon érdekes volt a régi Stadtbahn, egyébként a 80-as évekig üzemelt egészen, és fokozatosan, gyakorlatilag fokozatosan építették át, és tulajdonképpen a vonalainak egy részéből metró lett, illetve a Forortbahnból pedig S-Bahn. Egyébként azon a vonalon, azon a körvasútszerű vonalon sokáig szünetelt a forgalom, mert ugye még viszonylag ritkábban lakott volt a városnak az a része, és nem voltak olyan komoly utazási igények, de aztán ahogy épült ki a város,
a 80-as évek végére újra beindították ott is a forgalmat. Amúgy terveztek ennek a Stadtbahn hálózatnak annak idején belvárost érintő vonalakat is, de ezek végül nem tudtak megépülni, többek között az első világháború, majd később a második világháború okozta gazdasági nehézségek miatt, és egyébként ennek a Stadtbahnnak a léte indokolta azt, hogy tulajdonképpen komolyabb metróhálózatot egészen későn kezdtek létesíteni itt Bécsben, hiszen volt egy elég jó gyorsvasúti hálózat, nem csak a Stadtbahn, hanem az S-Bahn is, a Schnellbahn Stammlinie, ugye az elővárosi vonatokat egy részben magas vasúton, részben pedig föld alatt átvezették a belvároson, és így tulajdonképpen a szó szoros értelmében vett metró az csak relatíve későn kezdett épülni. Azt hiszem, hogy 76-ban adták át az első vonalat. Hát aztán később pedig ezek a Stadtbahn vonalak is fokozatosan metróvá alakultak. Igazából a Donaukanalbahn és a Windtalbahn, tehát a két folyómenti vonal az hagyományos metróvá vált. Ez az U6-os, ez a Hochbahn pedig, a Gürtellinie, ez pedig gyakorlatilag metró lett, de felsővezetékes üzem maradt, és sokáig egyébként közlekedtek azok a akkor még korszerűbbnek számító Stadtbahn szerelvények, amik a villamoshoz hasonlítottak, és én amikor először jártam Bécsben, és megpillantottam egyébként ezt a helyet, hogy tulajdonképpen egy ilyen magas vasúton megy a villamos, hát akkor még nem tudtam, hogy ez tulajdonképpen egy akkor már metró volt, néhány éve alakult át Stadtbahnból metróvá, U-Bahnná. Amúgy ezeken a magasvasúti szakaszokon ilyen mutatós boltíves, tulajdonképpen hídszerkezetek alakultak ki, azokat építettek, és az alatta lévő, a boltívek alatt lévő helyiségeket pedig különböző célokra hasznosították, raktáraknak, üzlethelyiségeknek és egyéb célokra, műhelyekre és így tovább, és ez egyébként ma sincsen másképp. Tulajdonképpen nem csak a fönti része hasznosul, hanem a lenti része. Sok-sok híd épült, ugye természetesen a keresztező utak felett, és hát ezek is impozáns kinézetűek. Most pedig leszpottoljuk azt az nem tudom hányas villamos. Ugye bezzeg Ausztria, itt is vannak még magaspadlós villamosok, csak már nem túl sok. Egyébként, ahogy említettem, valamikor a rendszerváltás környékén először jártam Bécsben, akkor azt hiszem, hogy egy ilyen buszos kirándulás keretében, akkor eljöttünk itt a busszal, vagy lehet, hogy ki is szálltunk itt, erre már nem nagyon emlékszem, de ez a hely, ez a rész fogott meg engem nagyon. Ugye maga a magasvasúti kialakítás, illetve ez a viaduktos rész, itt tulajdonképpen egy ilyen völgyhídon megy át a most már metró, most már U-Bahn, és utána mindkét irányban lemegy a föld alá, úgyhogy vegyesen vannak magasvasúti és föld alatti és térszint alatti, de nem fedett részek, úgyhogy egy nagyon érdekes hálózat ez az ex-Stadtbahn, ma ugye U-Bahn
Itt áthaladunk a magas vasútról a Wien-Thal Liniehez. Itt is van egy állomás, itt ugye már relatíve, hát úgymond mély állomások vannak, hát nem a metrós értelmében mély állomás, hanem a magas vasúthoz képest térszint alatti állomás, és egy ilyet is megnézünk, ugyanis itt a közelben ilyen is található, és egyébként ugye itt találkozik a két vonal nem messze innen, és az az állomás az úgy van kiépítve, itt a másik videóban felvettem, és majd ide bevágom a képet, hogy tulajdonképpen 4 vágány van, ahogy a két vonal keresztezi egymást, és közös peronos átszállás van, és ha menetrend szerinti a forgalom, akkor a metrók, az U4-es és az U6-os bevárják egymást, át lehet az egyikről a másikra szállni, és úgy mennek szinte egyszerre tovább. Egyébként itt mellettünk ilyen csatornázási munkák zajlanak, jó sokáig 3 éves meló, és azt írta itt az egyik projekttábla, nem ez, hanem volt egy másik, egy kisebb, hogy bruttó 300 millió euróba kerül. Ugye a millió az nem olyan nagy szám, meg a 100 millió nálunk, de ugye az eurónál ezt 400-zal, illetve most már több mint 400-zal meg kell szorozni, hogyha forintban akarnánk kifejezni. Tehát hogy azért ez ilyen, ha magyar pénzben nézzük, akkor ilyen 100 milliárdos nagyságrend, úgyhogy nem kis melóról van itt szó. Először még mondtam is, hogy ezt a szép helyet hogy elcsúfítják ezzel, amit építenek ide, de kiderült, hogy csatornát, tehát hogyha kész lesz az építkezés, akkor ez itt eltűnik innen, és újra park lesz itt, mert hogy itt, ha jól emlékszem, akkor park volt, egy szép, nagy, tágas tér. És akkor át is értünk itt a 4-es vonalnak az állomására, közben érkezik a magaspadlós villamos a 6-os vonalon, és ezt is meg tudjuk csodálni, a lejáratot. Hát ugye gyakorlatilag hasonló stílusban épült ez is, mint a magas vasúti állomások, csak itt ugye nem fölfelé, hanem lefelé megyünk a bejárattól. Nézzétek, milyen ügyesen integrálták a korabeli interiőrbe a korszerű készülékeket, a jegyautomatákat. Egyébként bár teljesen más stílus, meg igazából nem összehasonlítható, de nekem tetszik annyira, szerintem van olyan szép, mint a mi kisföld alattink, csak hát ez egy kicsit más stílus. Itt ennél a megállónál, lent a peronoknál sajnos nem maradt meg a régi interiőr. Viszont érkezik a szürke metró, a kilincses ajtós. Mindig elfelejtem a típusát. Egyébként nekem azért tetszik ez a stílus, és azért tetszik Otto Wagnernek az építészete, mert bár gazdagon díszített, de nem túl gazdagon, tehát olyan ízlésesen, arányosan funkcionális és tartalmaz épületdíszeket, és nekem ez a dolog ez jobban tetszik, mint mondjuk egy barokkosan túl díszített, vagy túl gazdagon díszített épület. De hát ez tulajdonképpen ízlés kérdése, és az ízlés az a dolog, ami tulajdonképpen nem lehet vitatárgya, ez egy szubjektív dolog. Tulajdonképpen ez a Wien-Thal Linie ez így néz ki, hogy amikor ezt a Wien folyót szabályozták, akkor gyakorlatilag egy ilyen kövezett mederbe
került a dolog annak idején, és tulajdonképpen itt a meder mellett építették ki a városi gyorsvasutat, akkor ugye Stadtbahnként. Itt ezen a részen egyébként ugye így ahogy látjátok, így közlekedik süllyesztett szinten, térszinten, de nincs lefedve. A Donaukanál, a Duna csatorna mellett ugyanígy vezető vonalrész, az manapság le van fedve, nem tudom, hogy eredetileg is le volt-e, vagy ehhez hasonló volt. Amúgy itt az ősz folyamán egyébként nagyon nagy árvíz volt, ugye ez a kis picike csordogáló folyócska akkoriban kiöntött, és hát elég komoly károkat okozott, a metró közlekedést is le kellett állítani, de szerencsére azóta már megtörtént a helyreállítás, és mint látható, közlekednek a metrók itt. Egyébként ez a rész, ez engem, ha a magyar viszonylatban nézzük, akkor Miskolcra emlékeztet. Ugye hasonlóan van a városon átvezetve, Miskolcon a színva is, csak hát az egy kicsit kisebb léptékű, mind a város, mind a színvapatak, de így kialakításban meg stílusban hasonló, és nekem mind a kettő nagyon tetszik. Itt ez a bécsi dolog is, meg a miskolci is. Múltkor már egy korábbi Karspatzi videónál mutattam, hogy itt Bécsben vannak ilyen nyilvános mérlegek, oda rá lehet állni, és 20 centért le lehet méreckedni. És pont találtam 20 centet a zsebemben, egyetlen egy 20 centesen volt, úgyhogy most mindjárt eljön az igazság pillanata, megméreckedünk. Így. És hol van a mutató? 115 kilót mutat, hát nem tudom, hogy jól mutatja-e, megpróbálok így rendesen ráállni, de hát így is annyi, hát ez nekem furcsa. Igaz, hogy rajtam van a hátizsák is, abban is van 1,5 kiló ásványvíz, olvasnivaló az útra, a újságok, ilyesmi, illetve az aparát, a Sony kamera, úgyhogy lehet, hogy a holmikkal, meg a téli ruhával együtt ennyi, de akkor ezek szerint tartom a súlyomat, ilyen 105 és 110 között lehetek. És most elmegyünk egy pár megállót az U6-ossal a másik irányba, nem abba, ahol az előbb voltunk. És egyébként azt megfigyeltem, hogy elég sok a fura figura itt Bécsben, és nagyon rohannak az emberek, tehát a villamos majdnem minden másodpercben majdnem gázol. Nézzétek meg, milyen jó utasáramlást segítő, milyen felfestések vannak, ugye a sárga jelzi az ajtó helyét, és ott szállnak ki, és hogy innen álljunk, hogy gyors legyen az utascsere. És itt a magas vasúti, vagyis Hochbahn szakaszon ilyen érdekes dolgok vannak, hogy itt például ezen az állomáson, eljöttem egy másik állomásra, és itt megvan a korabeli lejtésjelző. Ugye ennek az volt a lényege, hogy a gőzösök korában nagyon fontos volt tudni, hogy milyen lejtőn, illetve emelkedőn közlekedik az ember, és itt tulajdonképpen ugye az ezreléket, illetve az adott lejtésnek a hosszát mutatta a lejtésjelző. Erre jobbra ugye egyenes szakasz van, balra pedig 10 ezrelékes lejtő, az azt jelenti, hogy 1000 méteren 10 métert süllyed. És közben bejött a következő szerelvény, és ha itt kicsit belenézünk, akkor látszik is, hogy ott lefelé megy a vágány. Én gyanítom, hogy ennek ma már nincs közlekedési szerepe, ennek a táblának, hanem inkább
mint emlék, mint a régi korok emléke maradhatott meg, bár ebben nem vagyok biztos. Ugye több ponton természetesen a városi villamos keresztezi és az úthálózat keresztezi a Hofbahnt, és hát ilyen stílusos kovácsolt vas korlátok vannak, és ott lent egy Ulf villamos, itt pedig indul és egyúttal érkezik is a metró. Valamivel kisebb az utasforgalom, mint ahol az előbb voltunk, ugye tudunk egy kis röpke körbetekintést csinálni, Alserstrasse állomásnál vagyunk, és hasonló stílusban épült ez az állomás is, mint a többi, csak itt ugye egyenes a vágány és a peron, nem úgy, mint ahol az előbb voltunk, az ugye egy íves részen fekszik, és itt is ugye, hogy a közlekedési műemlék és korabeli fotókkal illusztrálva, és itt is megnézzük a túloldalt is. Nekem tulajdonképpen a kedvenc metróvonalaim ezek. És én úgy emlékeztem, hogy az S45-ös, ugye a Forwardbahn az nagyon kint van és nagyon ritkán jár, de most megnéztem a Google térképen, és nincs is olyan messze innen, úgyhogy elmegyünk, azzal is utazunk egyet, és arról is mutatok nektek egy-két snittet, illetve egy-két állomást, ugyanis nincs messze, és 10 percenként jár ilyenkor a délutáni csúcsban, úgyhogy érdemes ilyenkor jönni, spottolni, bár nehéz spottolni, mert általában nagy a tömeg, de viszont sűrűn járnak a járatok. És akkor most villamosozunk kicsit, spottolok végre Ulf villamost is, mert eddig csak Flexitit és a régi magaspadlósat sikerült. És hát akkor megnézzük ezt a Forward liniét is, tulajdonképpen körvasutat, ahol most S-Bahn közlekedik a régi Stadtbahn helyén. Egy ilyen Lívhídon megy át, és ez ilyen hegyen, völgyön keresztül megy, alagutak, hidak vannak, ugye ez a része, ez már a budai része Bécsnek, és itt kicsit dimbes-dombos a terep. Nézzétek meg, egyébként itt is ugyanabban a gyönyörű stílusban épült az állomás, Hernals állomásnál vagyunk, és egyébként ide akarják kihozni, illetve fogják is az 5-ös metrót a Karlsplatz felől, amit már építenek is, és az első szakaszát jövőre át fogják adni, de még akkor nem idáig, hanem csak egy rövidebb szakaszát, aztán majd folytatják. És akkor megnézzük fentről is az állomást, ott az a szép ívhíd, és láthatjuk a pályán, hogy itt már nem metrós pálya van, hanem nagyvasúti pálya. Ugye ez az a vonal, ami tulajdonképpen egy körvasúti vonal, és csak nem 50 évig, a 1930-as évektől a 80-as évig nem is volt rajta személyszállítás. Volt olyan szakasz, ahol fel is szedték az egyik vágányt, de hát aztán ugye, ahogy mondtam, újra szükségessé vált, és ma egy fontos vonala a városi közlekedésnek. És ilyenkor hétköznap csúcsidőben 10 percenként járnak rajta a vonatok, S-Bahnok, és ugye ez az a vonal, ami nem került át a város tulajdonába, hanem a ÖBB, Österreichische Bundesbahn, az államvasút tulajdonában van,
és az államvasút üzemelteti. Egyébként alkalmanként szoktak rajta állítólag menni tehervonatok, meg mindenféle ilyen üzemi menetek, de legfőképpen az S-Bahn jár rajtuk, leginkább talentekkel, de néha előfordul 40-20-as is a régi kék motorvonata. Heiligenstadtnál szálltunk ki, ugye itt is a régi állomás, hát kicsit azért már fel van újítva SK55-ös peronokkal, meg ilyenek, de azért bizonyos nyomaiban több helyen megtalálható ugye a régi épület és a régi stílus nyomai, és egyébként itt ér össze a körvasúti vonal tulajdonképpen a mai U4-essel, a korábbi Duna csatorna mentén vezető vonallal, és ha jól tudom, akkor a U4-esnek itt van a végállomása. És ami még érdekesség, hogy itt a metró és a vasútállomás közötti részen ki van állítva két vagon egy gőzössel, de közben itt jön egy másik vonat, méghozzá oda nézzetek, mávos géppel. Szerintem ez a Franz Josefs Bahnhofról jön, de ebben nem vagyok biztos. És ha már itt elkezdtünk körbe tekinteni, akkor megnézzük ezt a két vagont. Hát nem olyan jó állapotban vannak, és nem tudom mi a terv velük. Mindenesetre van itt két csonkavágány, és ide ezt a podgyászkocsit, meg ezt a személykocsit kiállították egy 50-es sorozatú gőzmozdonnyal. Akkor leszpottoljuk, ahogy a MÁV startos géppel vontatott emeletes kocsikkal közlekedő ingavonat kihalad itt a Heiligenstadti pályaudvarról.
És egyébként jól emlékeztem, itt van a metrónak a végállomása, az U4-esnek, ugye itt a kihúzón áll a szerelvény. És a gyönyörűséges gőzös 50-es sorozat. Hát, hogy ezt miért állították ide ki, azt nem tudom, de reméljük, hogy fel fogják újítani, és szebben fog kinézni, mint ahogy most, bár a gőzös az nem néz ki rosszul, a kocsik azok azért eléggé korrodáltak. A gőzösön lévő tábla tanúsága szerint magántulajdonban van, egy cégnek, a magáncégnek a tulajdonában van a gőzös. Hát fel lehetne őket hívni és megkérdezni, hogy miért van itt és mi a terv vele. És egyébként van a szerkocsijában szén. Eléggé nagy a forgalom ezen az állomáson. És ott a 40-20-as. Ugye ezzel a piros szürke külsővel soha nem ismerem meg messziről a 40-20-ast, mindig azt hiszem, hogy egy inga vonat, és amikor közelebb ér és meglátom a formáját, akkor veszem észre, hogy valójában milyen járművel állok szembe. Ezen az elővárosi és metróhálózatot ábrázoló térképen megmutatom azért ezt a Stadtbahn történetet. Ugye Hütteldorfról a nyugati végétől elindulva ez a Vorortbahn, ugye ezen utaztunk most, ami most S45-ös, itt vagyunk Heiligenstadtnál, és tulajdonképpen a U4-es és a U6-os, ami ennek a vonalai voltak erre, csak ma már az U6-os ugye átmegy a Dunán Floridsdorf felé, meg délre is meg van hosszabbítva. Korábban mindegyik vonal Hütteldorf felől jött, és különböző útvonalakon kerülték meg a várost. Hát tulajdonképpen a Wien-Talbahn, illetve a Donaukanalbahn ment közel a városközponthoz. A másik kettő az viszonylag kijjebb. És ugye a U4-es lett a metró, amivel majd most fogunk utazni, az lett a Wien-Talbahnból és a Donaukanalbahnból, ez a Hochbahn, ugye a Gürtellinie, és ez pedig a Vorortlinie, vagyis a körvasúti vonal, ez is meg lett hosszabbítva ide Handelskai, nem tudom, hogy kell kiejteni, Handelskai felé. És ugye ennek a vonalhálózatnak, illetve itt a rózsaszínnel jelölt Stammbahnnak, ami ugye a várost átszelő S-Bahn, ugye ott vasúti motorvonatok és ingavonatok közlekednek már jó sok évtized óta. Ennek köszönhetően kezdődött viszonylag későn a metróépítés Bécsben. Hát köszönöm szépen, hogy a Stadtbahnos videót megnéztétek. Nagyon köszönöm, aki támogatta
ezt az utazást. Ugye ezt egy élő adásban dobtátok össze tulajdonképpen, és ezzel beszéltetek rá, hogy jöjjek el. Én már nem terveztem utazni, így az ünnep előtti időszakban, de hát szerintem egy jó kis utazás ez, úgyhogy ha tehetitek, gyertek el ti is Bécsbe, mert szép város, és azt mondják, hogy élhető. Én ezt kevésbé tapasztaltam, mert a hétköznap csúcsforgalom fáradtan az kicsit nekem nehezemre esik. Mindenesetre köszönöm, hogy ezt a videót megnéztétek. Én Rikári voltam Bécsből, Bezzeg Ausztriából. Sziasztok! Tschüss!